Na hát sziasztok gyerekek, én Zolka vagyok, és ez itt egy újabb videó a csatornán, amiben ezt a rég beígért Redstone házat szeretném nektek megmutatni. Igazából nem is rég beígért, lássuk is. Itt egy ilyen postaláda, ebben igazából nincsen semmi extra. Ezt a napelemet nem tudtam jobban elrejteni, ugye kell neki fény, és este egyébként ez a kapu bezáródik, mert ez egy kapu, és a lámpák pedig felkapcsolnak, ezt meg is mutatom nektek. Este van, a kapuk bezáródnak, és egy kis késéssel a lámpák is felkapcsolódnak, amit láthatjátok. És ha timeset nullán, akkor pedig a kapu kihúzódik, ez nem tudom, hogy miért ragad be mindig egy picit. Hoppá, kicsit belangoltam. És a lámpák is lekapcsolnak. És nagyon ez az is kihúzódik onnan. Na de nézzük is a házat. Bemegyünk szépen. Igazából semmi extra. Kezdjük a konyhával. Bemegyünk a konyhába. És elég lenne egy ilyen. És ez egy kemence. Egyébként a textúra paknak a leírását, azt jól megaszontam. A textúra paknak a letöltési linkjét lerakom a leírásban, ez a lényeg. Itt egy ilyen mosogató, és itt tudunk főzni ilyen potikat, van benne üvegpalack, meg itt vannak ilyen cuccok. Kimegyünk az ajtón, lássuk a fürdőszobát. Itt egy ilyen mosdókagyló, ez pedig egy ilyen jacuzzi. És nem tudom, hogy ez videókban látszik-e, de olyan, mintha mozogna a föld tulajdonképpen a víz alatt, ezen a textúra pakkal, de bejövünk fürdeni, meg vagyunk fürödve és mehetünk ki. Szépen így elzárjuk. Igazából ennek egy nagyon egyszerű rendszere van. Game Mode 3-ban meg is mutatom nektek. Minden piszton aktiválódik, így szokásos módon. A középső piszton az pedig alulról egy jelfordítóval aktiválódik. Tényleg nagyon egyszerű. Ez pedig így a lámpák specialitása. Ez is nagyon egyszerű. Na, ez pedig egy ilyen reményrendszer. Feltolja ezeket. És igazából így néz ki. Nem tudtam úgy elrejteni, hogy ez így ne látszódjon. De így is jó. Ha lehúzzuk ezt, akkor pedig visszajönnek azok. Ezt is beszeretném nektek mutatni. Ez is nagyon egyszerű. Ezek kiáltodnak a pisztonoknak. És itt pedig benn van egy aprócska jelhosszabbítás. A következő dolog az is szintén egy nagyon egyszerű dolog. Az egy kandalló. What? Na, megoldottam a hibát. Igazából annyi volt, hogy itt, ahogy elfettem a redstone-t, egy blokkot úgy raktam, hogy elzárta a redstone-t. Nem tudott lemenni a pisztonokhoz. Nagyon egyszerű ez is. Ha kikapcsoljuk, akkor pedig a pisztonok lehúzzák azt a kettő, mi ez? Alvilági követ. És nem még tovább a tűz. Ezt is megmutatom nektek, hogy hogy működik. Ez is nagyon egyszerű. Nem megy a redstone jel, és itt így aktiválja az egyik adagolót, itt lemegy, aktiválja a két pisztont, itt pedig fölmegy és a másik adagolót is aktiválja. Ez nagyon egyszerű. És nagyjából belülről ez a ház ennyi is lett volna. Kicsit belagolt a játék. Vagy meg itt van egy ilyen szoba, ez a gépet akarja ábrázolni, és ez egy crafting table.
Itt egy ilyen zenedoboz. Igazából ide zenéket tudunk betenni. Ez így nagyon jó nekünk. Itt egy ilyen kép, itt egy ágy, és pedig egy ülő. És nagyjából ennyi a ház. Itt egy ilyen kis ágyikó vagy kanapé dolog, itt pedig egy ebédlőasztal. És a ház az ennyi is. Itt le tudjuk kapcsolni a világítást. Szép lassan ki is alszik. És vissza is tudjuk kapcsolni. Na de menjünk! Úristen! Belakolunk az ajtóba, nem tudom miért. Itt egy kar. Tehát nem is tudom minek van itt. Ez itt egy ilyen medence, föl tudunk menni és bele tudunk ugrani. Szépen ki van díszítve. No de mi ez itt? Az, kérlek szépen benneteket, egy titkos ajtó, amivel le tudunk ide menni. És itt hova tovább? Itt is egy titkos ajtó, és itt is le tudunk menni. Itt egy enchanting table, ez egy enchant szoba. Igen, na és itt hova tovább? Itt is van kérlek szépen egy titkos ajtó, és itt pedig egy ilyen kis szoba. Igen, elég hülyén néz ki a textúra pakkal a gyémántszet, mert ez egy gyémántszet. Az egy gyémántkard, az egy nyíl, és az pedig egy i. Ez pedig sok-sok gyémánt, díszeleg. Forgathatjuk a kardot, ameddig csak akarjuk. Nem áll. Kivettem a kardot. Most komoly, Istenem. Na tehát nézzük is. Ilyen kardunk volt. 132-es sebzés. Itt Too Many Items-et csináltam. Itt az i. Amit szintén Too Many Items-et csináltam. És itt ez a szép kis gyémánt szett, amit szintén Too Many Items-et csináltam. Nézzétek szépen meg. Jó, fel tudjuk magunkra húzni. Sőt, PvP. Szépen visszarakjuk. És nagyjából ez a házikó ennyi is lett volna. Úgyhogy igen, ez a házikó ennyi is lett volna. Nagyon egyszerű a redstone működése. Átváltunk Game Mode 3-ba, és itt átmegyünk a falon, és megnézzük, egyszerű. Ide raktam egy repeatert, ez mind a kettő pisztont, az alsót is és a felsőt is aktiválja. És tulajdonképpen ezt egy karral oldottam meg. De nem akartam cifrázni gombbal, mert örültem, hogy már idáig kész lett. Úgyhogy igen. Ez egy ugyanilyen megoldású pillanat. Na itt is vagyunk megint. Csak kortyoltam egy kis vizet. Itt felmegyünk szépen. És aztán pedig elzárjuk. Igen, nagyon jó. Úgy fejest nem lehet a Minecraftban. És már be is zárultak egyébként az ajtók. Tehát azok már itt bezárulnak szépen. És mindjárt a lámpák is bekapcsolnak. Game Mode 3-ba átvált. Igazából lehet, hogy ezt egyszerűen is meg lehetett volna oldani, ezek nem tudom miért vannak itt. De így kialudnak a fáklyák. És így nagyon jó minden. És így csodálhatjuk dolgot működés közben, és már működik is. Kikapcsolt a redstone, és így tudnak aktiválódni a fáklyák. Igen. Na de ennek a videónak ez is volt a témája, és vége is van ennek a videónak. Szóval mára ennyi. Ha tetszett nektek ez a videó, akkor nyomjatok rá egy lájkot, ha még nem tettétek meg, akkor iratkozzatok fel a csatornámra, komment szekcióban jelezzetek, hogyha még szeretnétek ilyen videókat látni. Sziasztok!